Ervin. Nagy szeretettel köszöntjük a nézőket és a Páncéltest valamit Liliánát különösképpen. Ugye Lili az hát azt lehet mondani, az aprósója a bolgártáncnak Magyarországon, ha ilyet lehet mondani. A Martinec Együttesnek nem is 83-ban, hanem 82-ben kezdte el lámpálni a Lilit, úgyhogy ugye most egy évvel idősebbek lettünk mindannyian. És nagyon nagy szeretettel gondolok azokra az évekre, amikor a Lili a Martincát megalkotta és a belső koreográfiákat elkészítette, és annak köszönhetően nyert a Martincát 83-ban, és ennek a folytatását látjuk a színpadon, és nagyon gratulálok. Köszönjük szépen, és köszönöm. На всички позволете ми от името на българите, които живеят в Кошице в Словакия, да ви приветстваме по случай 15 годишнината на вашия фолклорен състав и много добри спомени, които имаме от тяхните изпълнения в Кошице. И поздравяем много успехи. Благодаря.